K plusz F. A keddi frissesség. Tartalom az innovatív játékokhoz. Minden, ami újszerű, minden, ami kicsit más, mint a megszokott. Gazdasági, stratégiai, vagy akár hibrid játékok kedden az Endruk City Life-on. K plusz F. Mert a világot a kísérletek viszik előre. Kellemes kedd délutánt kívánok mindenkinek, ez az Endruk City Life első K plusz F-es tartalma ebben az évben. A K plusz F azon játékok gyűjtőhelye, amelyek valamilyen szempontból vagy téma, vagy megvalósítás szempontjából különlegesnek, egyedinek számítanak. Ilyen a Kingdoms Reborn is, vagyis a királyságok újjászületése játék is, amely ugyan egy valós idejű stratégia, és hogyha így ránézünk, akkor első körben akár a Settlers, akár a Foundation juthatna eszünkbe, azonban a megvalósítás az egészen különleges, egy picikét valós idejű stratégia, egy picikét körökre osztott stratégia, és egy picikét a kártyák is szerepet játszanak benne, szóval egy abszolút egyedi megvalósítású stratégiai játékról van szó, amelyet mindjárt be is fogok mutatni nektek. Az egésznek egyébként az volt az előzménye, hogy az egyik barátom kérdezett a játékról, mert látta, hogy nekem megvan, hogy kérte, hogy írjam le, hogy mi ez az egész Kingdoms Reborn, és akkor azt mondtam, hogy hát figyelj ide, inkább megmutatom, az egyszerűbb, hogyha csinálok belőle egy másfél órás tartalmat, hogy hogyan is működik ez a játék, illetve mi a lényege. Úgyhogy kezdjünk is akkor egy új játékot, az új év első K plusz F-es tartalmában. Az egyjátékos módban fokozatosan fejlődött a játék. Az elején csak egy frakció volt, ez a Duchy, amik tulajdonképpen a középkori európai nemeseket jelentették, de utána kibővült az arab, keleti frakcióval, a vikingekkel, vagy az északi frakcióval, a shogunátussal, vagyis a japánokkal, illetve az azték frakcióval. Mondanám, hogy igazából teljesen mindegy, hogy melyikkel kezdünk el játszani, de rögtön jelzi a játék, hogy az arabok, illetve a norvégok azok nagy nehézséget jelentenek, nyilván az adott frakció sajátosságából következően. Egyébként a frakciók közötti különbségek a játék elején még nem annyira jönnek ki. Lehet, hogyha most itt játszunk vele egy-másfél órát, akkor itt sem fognak még annyira kijönni, de ahogyan egyre előrébb megyünk, majd megjelennek a különböző egyedi épületek, illetve megjelennek majd azok a jellegzetességek, amelyek csak az adott frakcióra jellemzőek. Akkor válasszuk ki ezt az azték frakciót, és tulajdonképpen itt mindent lehet hagyni normál beállításban, itt lehet még változtatni a térképeken. Vannak olyanok, amelyek elnevezéssel rendelkeznek, mások pedig kaptak számot is, például itt van, ami csak egy számsort kapott, ez teljesen mindegy, közepes nagyságú a térkép, normál nehézségi fok, a kártyarendszerről majd mindjárt beszélni fogok, 4 ellenfelünk lesz, akiket be lehetne akár lőni úgy is, hogy békés úton, módon közelítsenek felénk, de hát végül is ez egy valós idejű stratégiai játék, úgyhogy nem kell, hogy békések legyenek, illetve itt a különböző éghajlati sajátosságokat is hagynám normál beállításon, úgyhogy akkor generáljuk le a világot és kezdjünk egy új játékot. Az első feladatunk tehát, hogy megválasszuk, hogy hol szeretnénk a központi bázisunkat, illetve a központunkat. Több helyen lehet, én most azt gondolom, hogy talán
hogyha olyan helyet választok, ahol már van szén, mint alapvető fűtőanyag, és a közelben vannak különböző egyéb nyersanyagok, azzal nem járunk olyan nagyon rosszul, plusz az sem probléma, hogyha távolabb leszünk a 4 rivális AI országtól, ugye Rouen, Nakii, Stormheim, illetve Sanaa. Ebből azért úgy nagyjából kiderül, hogy a többség az alap Daci frakcióban van, illetve itt ezek gondolom, hogy japánok, de majd nyilván ez a későbbiekben majd még ki fog derülni. Tehát olyan helyen érdemes területet választani, ahol nem jelzi ki, hogy nagyobb problémák lennének, például ezt kerüljük el, mert itt nagy a járványoknak a valószínűsége. Ez például jó lehet, de nincsen semmilyen nyersanyag. Hogyha picikét lejjebb megyünk, akkor itt ez mind járványok által sújtott terület, tehát ez semmiképpen sem. Nem jó a sivatag sem, mert nagyon száraz. Itt ez azért nem jó, mert hogy kevés a beépíthető terület, tehát akkor így kell kalandozni, és meg kell nézni, hogy hol lehet a térképen megfelelő helyet választani. Itt már azért elég közel vagyunk ehhez a Rouenhoz, meg a Nakiihez is, úgyhogy ez pedig azért nem jó, ezért érdemes körültekintően választani. Ez nagyon drága, ez itt nagyon hideg, úgyhogy valószínűleg, hogy ide fog esni majd a választásom. Ez 1276-ba kerül, ami egy picikét sok, viszont ezt majd ki tudjuk sajátítani idővel, tehát akkor válasszunk egy közepes nagyságú területet. Tehát a területválasztásnál az a lényeg, hogy olyat válasszunk, ami közepes nagyságú, hogy ne járjon túlságosan nagy költségekkel, és az sem probléma, hogyha viszonylag kevés az erdő. Itt például megint nem tudnánk területet választani, egészen egyszerűen azért, mert ehhez a diplomáciai technológiát kell kioldani. Természetesen olyan, ami mindenkinek jó, olyat nagyon nehéz találni, úgyhogy én azt mondanám, hogy talán, hogy itt megnézzük, akkor itt Narancsliget is található, szén is található, ugyanez egy drágább terület, de normál sűrűségűek lesznek a járványok, úgyhogy akkor ezt fogom választani. Így a 3000 kezdőpénzből ezt az 1276-ot le is vonta, így maradt 1724 pénzünk. Következő pedig a kártyarendszer. Itt már rögtön kaptunk is egy kártyát, ezt még ingyenesen el tudjuk helyezni, ez nem más lesz, mint a városházánk. Ezt érdemes okosan elhelyezni, tehát nem a Narancsligetre építve, hanem megpróbálni mondjuk úgy ide, ezt elhelyezni, és akkor választhatunk is egy kezdőkártyát. A kártyák azok nagyon fontosak lesznek a játékban, mert hogy a kártyák fogják az épületeket, illetve az épületeknek a különböző előnyös tulajdonságait, különböző boostjait jelenteni. Közben pauzálom a játékot, tehát például itt választhatunk, ezt még ingyen lehet választani, a többiért már majd fizetni kell. Választhatjuk azt, hogy legyen kukoricafarmunk, választhatjuk a befektetést is, ami azt jelenti, hogy minden egyes a birtokunkban található 20 arany után egy extra bevételt kapunk, vagy választhatjuk a bányászok szerencséjét is, ami azt fogja jelenteni, hogy 20%-ot kapunk a bányászatra bónuszként. Én akkor most választom ezt a befektetést, és sikerült kioldani a szénbányát is. Ezt a kártyát, ezt már pénzért tudom majd megvásárolni. Ha akarjuk, akkor lehet tutorialt is igénybe venni, én ezt most nem fogom akarni, így is fog feladni a játék elegendő feladatot, és hát értelemszerűen az első és legfontosabb feladatunk az lesz, hogy a városunkban lakók azok ne legyenek hajléktalanok, tehát építeni kell házakat. Lassan elindítom a játékot, ezzel a kijelöléssel fogom tudni majd kivágni a fákat,
és egy bónuszt lehet választani még arra is, ami a terület sajátosságát fogja jelenteni. Például, mivel itt úgyis van szén, tehát nem kell igénybe venni a faszénkészítést, ezért azt választom, hogy 10%-kal növekedjen meg a termelékenysége a farmoknak. Ezeket a kártyákat, itt ezeket be tudom tenni ide, illetve ezt a kártyát már eleve be is helyezte a játék, a farmok termelékenységének növekedését. Az első dolgunk, bár ők maguktól is rájöttek erre, hogy kezdjék el a különböző köveket, illetve a fákat kitermelni, és akkor adjunk is nekik gyorsan tetőt a fejük felé. Nem kevés házat kell építeni, már rögtön itt az elején. A házak azok ingyenesen rendelkezésre állnak, vagyis azokat nem kell megvásárolni, mint kártyát, mert az összes többi esetben viszont majd a kártyát azt meg kell vásárolni. Itt lehet látni azt is, hogy mennyire szívesen költöznek oda. Általában, hogyha 70% vagy a fölött vagyunk, az számít jónak. És akkor minden 120 másodpercben lehetőségünk van arra, hogy új kártyát vásároljunk, csak ezeket az épületeket lehet megépíteni, amit kártyaként mi megvásároltunk. Itt például, mivel az első és legfontosabb dolog a fedélen túlmenően az lenne, hogy megteremtsük a lakosság élelmezését, én rögtön ki is választom a vadászházat. És ez egy eléggé jó terület, mert vadban eléggé gazdag lesz, 19 vad van, amit le lehet vadászni. Közben itt bőszem vágják ki a fát, a lakosok, illetve hordják be a követ is, természetesen a tárolási hely is korlátozott lesz, tehát majd ott is kellhet újabb raktárakat építeni. De legfontosabb első körben az élelmezés. Ugye lehet látni, hogy 2 termelünk éves szinten, és 102-t fogyasztunk el, szóval ennek nem lesz jó vége, ezért is kell már rögtön most a vadászházat kioldani. Technológiák a következők, amelyeket föl is ajánl nekünk a játék. A technológiáknál 4 különböző korszak található a játékban, a sötétkor, ez tulajdonképpen az első civilizációk és az ókornak a keveréke, a középkor, a felvilágosodás kora, illetve az iparosodás kora, és eddig van meg jelen pillanatban a játék. Én azt hiszem, hogy talán még mindig Early Access-ben van, tehát ez a későbbiekben majd még bővülni fog, de már most is egyébként 84, illetve 90%-os a játék értékelése. Különböző dolgok közül lehet választani, választhatjuk a külkereskedelmet is, amely által tudunk majd kereskedni, illetve választhatjuk azt is, hogy gyógynövényeket tudjunk termeszteni. Én most a külkereskedelmet választom, nem kell ettől megijedni, hogy 36 percet jelez ki a játék, és sokkal gyorsabban le fog majd menni. És elkezdték ezeket a nagyon aranyos kis házakat megépíteni az aztékok, itt pedig fel tudjuk fejleszteni különböző előnyös tulajdonságokkal a vadászházat vagy vadászkunyhót. És ebből pedig nem lehet eleget termelni, tehát mindenképpen szükség lesz majd egy farmra is, vagy akár egy olyanra, ami a gyümölcsöt tudja gyűjteni. Az első feladat mindenképpen az lesz, hogy az élelmezést teremtsük meg. Hogyha az már rendben van, akkor lehet minden másra majd gondolni. Ide próbálom betenni jó a közepébe, hogy minél több gyümölcsfát, jelen esetben narancsfát tudjanak leszüretelni. 70%-os a kívánalom, szerintem ez így jó is lesz.
négyen tudnak lakni egy házban, legalábbis az alapházban, ami akkor azt jelenti, hogy a 25 lakosnak bizony 7 darab ház fog kelleni. Nem is mindegyiket tudjuk ide betenni, de mondjuk ide. Egy ideig borzasztóan kevés lesz az élelmünk, de ez nem probléma. Ezzel a gombbal lehet boostolni, vagyis adni egy sebességbónuszt az adott épületnek. 50 másodpercig az épület sebessége 50%-kal megnövekszik. Ez, hogyha jól láttam, akár az építésre is érvényes lehet. Igen, gyorsabban is kezd el építeni. Nem érdemes egyébként az elején pörgetni a játékot, majd csak a későbbiekben, mert sok mindent meg kell oldani. Tehát nem mondanám kifejezetten könnyű játéknak, és ez ahogyan majd terjeszkedni fogunk, nem fog változni, sőt, egy idő után majd a szomszédainkkal is egyre több probléma lesz, majd egy területet még ki kéne sajátítanunk, igen, most sikeresen elfogyott minden ennivalónk, de már szerencsére hordják be a narancsot is, és a husit is. Fölhúzhatunk egy újabb kártyát. Az újabb kártya, mint ahogyan mondtam, legfontosabb dolog most az élelem, hogy az ne fogjon ki, mert hogy lesz ám tél is, és értelemszerűen télen a gyümölcsfák nem fognak teremni, úgyhogy ezért egy halászkunyhót beizzítanék. Lehet, hogy túlságosan sekély a part, hogy én ezt ide építhessem. Ide tudom építeni. Csak 98%-os itt lesz. Ez a 102%, ez nekem tetszik. Ez ugyanúgy, mint a Tropico 6-ban, érdemes megnézni, hogy hol legnagyobb a hatékonysága az adott épületnek. Közben bőszen vadásszák a vaddisznót. Lesz belőle finom husi. Most már majdnem 100 élelmünk van, ami nagyon jó. És itt, hogyha 10 aranyat áldozunk, akkor lehet soron kívül is kártyát húzni. Nyilván ez egyre drágább lesz, ahogyan egyre előrébb fogunk menni. Most ezt csak megmutattam, hogy így néz ki. Van arra lehetőség is, hogy lecseréljük a teljes kártya készletet, amiből tudunk választani 20 arany árán, de nyilván ez is egyre drágább lesz. Egy gyógynövényes semmiképpen sem fog ártani. Itt már jelzi is, hogy túlságosan messze van a raktár, tehát akkor ez azt jelenti, hogy ide be kell mindenképpen építeni egy raktárat, ezt itt így meg tudjuk tenni, és ide rá lehet építeni a fákra, meg tulajdonképpen mennek és kidöntik az egészet. Ugye nagyon fontos, hogy ezek a nyersanyagok ne fogyjanak el. Ha a fa elfogy, akkor értelemszerűen nem tudunk építkezni. Minden épületnek a fa az alapja. Ha a gyógynövény elfogy, akkor meg fognak betegedni, és egy idő után meg fognak halni az emberek. Egy idő múlva gondolnunk kell arra, hogy dolgozni csak szerszámokkal tudnak, most még bőséges a készletünk, a kő szintén nagyon sok épületnek az alapja, a bőrből készítik a ruhát, tehát egy idő után ezt is meg kell ám majd teremtenünk, az élelmiszerről pedig már szó volt. Szerencsére egyelőre a pénzünk az nagyon jól megy, úgyhogy ezt még itt nem tudjuk kioldani, de lesznek majd területek, amiket ki tudunk sajátítani, és itt például még egy gazdag narancsliget található. Ezt akár meg is tehetjük, már csak azért is, mert hogy minél nagyobb a területünk, annál nagyobb lesz a bevételünk is. Jár némi extra bevétel azzal, hogyha ki tudjuk sajátítani az újabb és újabb területet. De ez itt például borzasztóan drága, azért, mert itt tulipánok találhatóak, amelyek értékes nyersanyagnak számítanak.
nehogy elépítsük, ide tudunk szénbányát is telepíteni, ennek mindenképpen ide kell illeszkednie. Néhány narancsfa ennek áldozatául fog esni, de hát valahova ezt is meg kell építeni. A zenéje szerintem hallatszik a játéknak, hogy abszolút rendben van. Húzzunk fel egy újabb kártyát, több minden közül lehet választani, egészen biztos, hogy ez is kelleni fog majd, de most még szerszámokból egészen jól állunk. Szerintem legyen akkor az, hogy jöhet a gombafarm. A gombafarm is fákat fog használni. Itt közben már mindjárt elkezdik a halászatot is, ami azért kell, mert itt vannak ezek a különböző célok. Gyakorlatilag egyébként, hogyha a tutorialt használnánk, az is így vezetgetne. És a különböző céloknak a megvalósításával újabb jutalmakat kaphatunk. Most egyébként, ami nekünk itt a problémánk az, hogy túlságosan sok mindent kezdtünk el építeni, nem baj, boostoljunk föl egy-két dolgot, például a halászatot is, és például mondjuk ennek a raktárnak az építését is, és akkor a narancsot ide is be tudják majd hordani. Amúgy is raktárból elég sokat kell majd építeni. És már el is kezdődött a halászat, 500 halat kell szereznünk, halásznunk ahhoz, hogy a jutalmat megkaphassuk. Tehát van egy eléggé érthető célrendszere a játéknak, és nyilván a távlati cél pedig az, hogy minél nagyobbra tudjuk kiterjeszteni a birodalmunkat. Ugye lehet látni, hogy már szomszédaink is terjeszkednek, ez a Naki, ez például eléggé agresszívan terjeszkedik, de eléggé nagy a térkép, tehát nem feltétlenül az fogja majd megnyerni ezt az egészet, aki a legjobban tud terjeszkedni. De nyilván az számítani fog. Itt már látható volt, hogy betelt a raktár, úgyhogy lehet is építeni. Ide szerintem egy nagyobb raktár épületet föl lehet majd húzni. Egy újabb kártya. Itt sok minden közül lehet választani. Egyelőre kioldom azokat az épületeket, amelyek élelmet termelnek. Most már jól állunk élelem szempontjából, igaz, hogy közben már eljött az ősz, télen szünetelni fog mind a halászat, mind pedig a narancs termelése. Valamint itt, hogyha levadásszák az állatokat, akkor pici idő kell, mire újra lehet ezt termelni. Közben lemaradtam róla, jött egy kereskedő hajó, lehet vele kereskedni, lehet bizonyos dolgokat eladni neki, amiből sok van, például mondjuk akár bőrből is lehet, mondjuk azt mondom, hogy eladok egy 40-et, és akkor megkapom a 322 pénzt érte. Tehát ez ilyen egyszerűen megy, és utána majd lehet nyilván kereskedő kikötőt is építeni. Újabb kártya, ez a Forester, ez jó lesz, de most először szerintem legyenek boldogabbak az emberkék. Egyébként rosszul mondtam, úgy látom, hogy már itt az első korszakban kijönnek a különbözőségek az épületek tekintetében, tehát máshogy fognak kinézni az azték épületek, mint akár a japán, vagy akár az alap-európai épületek. Sikerült kifejleszteni a külkereskedelmet, nézzük a következőket. Több minden közül lehet választani. Mivel előbb-utóbb kelleni fognak majd luxus termékek is,
a lakosságnak, illetve ez jó lesz a kereskedelem szempontjából is, ezért akkor most jöhet a fazekasság. Ezt most nem fogjuk tudni megvenni, mert nincsen ennyi pénzünk, bár kétszer is felajánlotta, de most még gyűjtögessünk arra, hogy ezt is meg tudjuk vásárolni. A kocsmát pedig azért építettem, hogy mindenkinek jobb legyen a kedve, itt a környéken. Nagyon szépek ezek a házak, szépen ki vannak dolgozva. Közben már teljesen beteltünk, lehetséges, hogy érdemes lesz majd eladni egy pár dolgot. Ide még elfér raktárház, itt nincsen munkásunk, úgyhogy a következőre az lenne a feladatunk igazából, mivel nincsen elég munkásunk, hogy még jöjjenek ide emberek, ehhez pedig nekem ez az Immigration Office fog kelleni, és ezáltal akkor több embert tudunk majd befogadni. Bevándorlási hivatalt megépítjük, picit föl is gyorsítjuk a dolgot, illetve ami kelleni fog nekem, az majd még a Forester lesz. Közben már itt a késő ősz, és mindjárt itt lesz a tél is, majd meglátjuk, hogy mennyire lesz hideg, bár már most is azt látom, hogy -4 fok van. Itt egyébként ezeket nyugodtan ki lehet vágni, sőt még ezeket is, nincsen erre nekünk szükségünk. Kijelölöm őket a halálra. Azt gondolják az emberek, hogy oké vagyok, de majd most meglátjuk, hogy hogyan fog ez működni akkor, hogyha lesz kocsma is. Hát a pénzünk az egyelőre nem nagyon acélos, 43, illetve 44 a profitunk, közben megjött a tél. Így most akkor csak a vadászat marad, viszont ennivalóból rengeteg van szerencsére, tehát nem lesz az a probléma, hogy éhezni fogunk. Nézzünk egy következőt, most például ezek közül nem tudok választani, de ingyen lehet a kártyákat cserélni, ez jó lesz, mert ez az erdők telepítéséért, illetve kivágásáért is felelős lesz, és utána a következő majd a szerszámos lesz. 440 volt a kártyának az ára, tehát a kártyának az árát akkor fizetjük ki, amikor megvásároljuk a kártyát, és utána a megépítés az kvázi már csak nyersanyagba kerül. Például mondjuk szerintem ide el lehet helyezni az erdőgazdálkodást, abból a szempontból jó, hogy jó sűrű az erdő, és van itt minden, még pandamaci is. Itt a panda, a vaddisznóval együtt. 2 új ember már született, 17-en vagyunk. 15-ről indultunk, és a 25-ös populációt kéne elérni, de még így is 4 ember van, aki hiányzik. Ebben az esetben, hogyha 4 ember van, aki hiányzik, annak érdekében, hogy hatékonyabban tudjunk működni, egyelőre az épületeket még nem lehet kikapcsolni, akkor várni fogunk arra, hogy az Immigration Office az megjöjjön, illetve itt lehet, de azt lehet megcsinálni, hogyha ezt itt megnyomjuk, akkor ki lehet lőni bizonyos munkahelyeket, és akkor így most úgy vagyunk, hogy 2 munkahelyre nincsen emberünk, már azok közül, amiket nem lőttünk ki. De ahogyan itt le fogják vadászni a disznókat, meg az egyéb állatokat, úgy majd itt is lehet kevesebb embert foglalkoztatni. Mert mindenképpen kellett ez az Immigration Office, hogy ez meglegyen. Ezt lehetséges, hogy nem is fogom nagyon erőltetni, mert így már csak negatívba menne a pénzünk. Kéne valahonnét pénzt szerezni. Ugye ezekre már rögtön nincs is pénzünk.
Tehát akkor most a kártyákkal olyan nagyon sok mindent nem tudunk csinálni. Az lenne jó, hogyha emberek jönnének. Ez mindenképpen kellene nekünk. Ugye itt ebben a játékban a pénz is egy elég fontos dolog. Ennek szerencsére nincsen fenntartási költsége. Most már több épületet azt nem fogok építeni, mert a fenntartási költségek miatt bizony eléggé megcsappant a profitunk. És itt most nem is fogunk tudni venni kártyát, de ez nem probléma, plusz a raktárak is beteltek, de ez se gond, mert a húsból majd szerintem lehet eladni, amint megjön a hajó, és akkor abból lesz bevételünk is. Tehát elég sok mindenre kell figyelni, elég sok dologra, lakhatásra, élelmezésre, bevételre, illetve alapvetően az összes többi nyersanyagra is. Pörgessük be, jöjjenek a pénzek. Ahogyan egyre többen vagyunk, persze egyre több pénzünk lesz. Itt a kereskedőhajó. Nézzük, mit tudunk venni. 3 bevándorló pedig csatlakozott hozzánk. Különböző dolgok közül lehet választani, 20%-kal kevesebb nyersanyagot fogyasszon, minden 1% boldogság, 60% fölött 1%-os termelékenység növekedés jelentene, illetve 70%-kal lehet csökkenteni az adott épületnek a fenntartási költségét. Itt kell nekünk találni egy olyan épületet, amelynek van fenntartási költsége, és 70%-kal tudjuk ezt csökkenteni. Például mondjuk ezt a 20-ast, ezt tudom 70%-kal csökkenteni, és akkor már is csak 6 a fenntartási költsége. Most ezek nekünk nem fognak kelleni, viszont megint kijelezte, hogy több raktár kéne. Ezt szerencsére ingyen lehet építeni. Itt lehet látni a lakosság boldogságát, alapvetően amivel nem elégedettek, azok a munkakörülmények, illetve a luxuscikkek. A luxuscikkeket majd meg fogjuk oldani, de azt majd csak idővel. Mindjárt össze fog jönni a 25 populáció is. Kicsit boostolnám a halászatot is. Itt pedig ezeket a köveket el lehet takarítani, megint lehet választani. Például mondjuk ez a 20%-os termelékenység növekedés nekem tetszik. És ezt be lehet rakni mondjuk ide a szénbányába. Tehát így működik a kártyarendszer, közben viszont már megint szükség lesz újabb házra. Rögtön építek is akkor 2, hogy ne érje szó a ház elejét. 3 hajléktalanok. Felbusztoljuk. És most már egyre tűrhetőbb a profitunk, most megint 64. Úgyhogy ez egy olyan játék, ahol érdemes csak ésszel építkezni. Következő cél, hogy 50-re növeljük a lakosságot, az még nem most lesz, illetve ez a trading post, ez nagyon-nagyon fontos lenne, hogy meg tudjuk építeni. Itt ezek mind jó drágák, ez 630, ez nem annyira lenne drága, de mindenképpen majd a trading post az kelleni fog. Ott az lesz a probléma szerintem, hogy az csak tenger mellé lehet építeni, és lehet, hogy annyi helyünk nem lesz itt, hanem majd csak ide tudjuk megépíteni. Kaptam egy úgynevezett vadkártyát, ami azt jelenti, hogy ez bármire föl tudom használni, amire ezt szeretném. Most itt még nem látok olyat, amire szükségem lenne, majd a trading postra lesz szükség. Mert most 3 kártya van a kezembe. És itt pedig be lehet állítani, hogy mit csináljunk, vagy csak kivágjuk a fákat, vagy csak
ültessük a fákat, vagy az alapértelmezésben kivágjuk és ültessük, és hogy milyen fákat ültessük, itt nyilvánvalóan a gyümölcsfákat állította be a játék alapértelmezésbe, hiszen abból lesz ennivaló. A bőrt pedig a vadászat nyomán tudjuk megszerezni. Sikerült egy újabb technológiát kifejleszteni, jöhetnek a bútorok. Nem olyan nagyon sok technológiát kell kifejleszteni ahhoz, hogy a középkorba tudjunk átlépni, és sikerült ezt is kifejleszteni, úgyhogy akkor ezt most mind a kettőt megvesszük. Egyrésztről ugye van ez a clay pit, amit meg tudunk építeni, ezt csak folyó mentén lehet megépíteni. Most itt szegény vadállatnak az üregét így el fogom takarítani, de hát ezt teszi a fejlődés. És itt pedig van ez a potter, vagyis a fazekas műhely. Ide már közben be lehet építeni a különböző egyéb dolgokat is. Egy a problémám, hogy lehet, hogy ezzel majd bizony a fenntartási költségeink megint meg fognak növekedni, de akkor kezdjünk el agyag edényeket is előállítani. Piacot azt érdekes módon nem kell építeni, innét a Town Hallból szerzik meg, ami kell nekik. 10-es a fenntartási költsége ennek. Közben kaptunk egy ingyen épületet is, méghozzá ez a statisztikai hivatal. Jó nagy. Ez meg fogja mutatni a várossal kapcsolatos statisztikákat. Ezt mondjuk lerakom ide. És még van, aki mindig hajléktalan. 98%-os a lakóhely kívánatosság, úgyhogy akkor menjetek szépen ide. 14-ből 14-en dolgoznak. Szerintem elég, hogyha egyel kevesebben termelnek agyagot. És itt lehet megnézni a különböző statisztikákat, miből mennyit termelünk, miből mennyit fogyasztunk, milyen épületeink vannak, lakosság és így tovább, illetve majd itt a trading is kelleni fog, amint megjött a hajó, illetve amint tudok már trading posztot építeni. Pörgessük, hogy ez minél hamarabb eljöjjön. Egy ember pedig el is hagyta a város, mert egyre gyorsabban növekszik a népességünk. Na most lehet kereskedni, föladta a játék, azt mondja, hogy hát szerintem akár egy 100-as nagyságrendet azt nem lehet, de akár 80-at tudunk értékesíteni. Van az értékesítésnek egy árbevétele, abból lejön a szervizdíj, mondjuk így, vagy a fuvardíj, és akkor ennyit fogunk megkapni, de szerintem még fából is nyugodtan lehetne értékesíteni, hogyha tudnánk, most ugye nem tudunk, mert hogy összesen 80-at tud ez a hajó befogadni, de ez is nagyon jó nekünk, mert ezzel akkor föl tudjuk fejleszteni 2-es szintűre a városházát, itt pedig 2 kártyát lehet választani, vagy azt, hogy 30%-kal nagyobb legyen a szerszámműhelynek a termelése, vagy az, hogy 30%-kal nagyobb legyen a termelése mindenfajta sörnek, vodkának, bornak, tekilának, mézsörnek, illetve szakének. Szóval mindennek, ami jó, akkor ezt választom. És 2 akció közül választhatunk azzal, hogy elértük a 2-es szintű városházát. Ez lehet a favásárlás aranyért cserébe, illetve az is, hogy ellopjunk bizonyos mennyiségű pénzt a rivális népektől. Akik nem tudom, hogy most hogy állnak, hát nem rosszul egyébként. Ennek a Nakinak különösen sok területe van, de úgy látom, hogy mi vagyunk a legnépesebbek.
meg lehet építeni ezt is, ezt mondjuk így, hogy a munkaügyi hivatal lesz, ráadásul ez azonnal fölépül. A játéknak egyébként az egyik rákfenéje szerintem, hogy kevés hely van, hogy építkezni tudjunk, viszont ez nagyon hasznos épület abból a szempontból, hogy itt be lehet állítani, hogy mi az, ami prioritást élvez, tehát például mondjuk előrébb tudom tenni az agyagbányákat, mint mondjuk az erdőgazdálkodást. És akkor, hogyha hiány van, akkor így fogják majd ezeket betölteni ebben a sorrendben. Azt mondja, hogy valahol elérte a 2. szintet a ház, itt ez az első, ez már 2. szintű ház, mert hogy kapott egy luxus cikket, ami pedig a fazekat jelentette. Itt közben, mivel ez nagyon urbánus terület lett, ez már megváltozott, úgyhogy ezt majd akár már le is lehet rombolni. Egyetlen egy vadállatunk van, úgyhogy majd ide ki kell ezt telepíteni, hogy itt vadásszák tovább az állatokat, és itt egyébként egyéb boostokat is lehetne adni az épületeknek, például, mivel ugye a szén az ahhoz kell, hogy tudjunk fűteni, illetve ne fagyjanak meg télen, hogyha adok nekik 30 szenet, akkor 10%-kal hatékonyabb lesz a fűtés, 10%-kal több meleget ad a szén. A migránsok álma minden egyes százalék után, amely a 75% boldogság fölött van, 2%-kal több lesz a termelékenység. Most ezt nem érdemes kioldani, mert 74% a boldogság, ami okés, de nem kiemelkedő. Úgyhogy ezt nem oldjuk ki, hanem ezerre rámegyünk a trading portra, illetve most már lassan azon is kéne gondolkodni, hogy akkor szerszámokat is gyártsunk. Szerencsére semmiből nincsen hiányunk, itt egy újabb ház is felfejlődött, ami nagyon jó. Ide szerintem már adhatok még egy embert, így akkor remélhetőleg nem lesz hiány, és 38-an vagyunk, még egy házat meg kell építeni. Ez egyébként itt nem is lenne rossz, csak nem örülnének neki, hogy itt van a közelben, itt viszont még jobb. Itt 100%-os elégedettséggel számolhatunk. Na, hogy nézzem, 4-en férnek bele, mind az első szintű, mind a második szintű házba, de a második szintű házból szerzett bevétel az több, mint az első szintű házból, valamivel. Szerintem azért ezt még majd jelentősen át fogják dolgozni úgyis idővel. Tehát biztos, hogy lesznek még egyéb különbözőségek is a házak tekintetében. Ne felejtsük el a boostokat sem kiosztani, akár hogyha a házépítésre gondolok. Ez egy másik fajta technológiai fa, amit itt látunk. Ez gyakorlatilag arról fog szólni, hogy milyen egyéb boostokat szeretnénk, milyen egyéb fejlesztéseket szeretnénk. Például kezdjük azzal, hogy felfedezzük a búzamagokat, vagy gabonamagokat. Tehát ezzel kezdjük, és akkor innentől kezdve a farmokat már el lehet látni ilyenekkel is. Felfedezték nekünk a technológia kifejlesztésével a bútor műhelyt. Ezt mondjuk én ide lehelyezem. Azt mondja, hogy ez egy picit messze van a várostól, de máshol nagyon nem tudom. Azt mondja, ezt le tudom itt rombolni. Hello. És akkor mondjuk ide be tudnám tenni, de ennek meg a házak nem örülnének, akkor következő lesz, ide beteszünk egy raktárházat, ezt gyorsan meg is boostolom, hogy építsétek fel minél előbb, és ide pedig,
Mivel nem szeretne senki se a bútoros közelében lakni, ezért ide berakjuk ezt, nyilván a zajhatás miatt. Közben 75%-ra növekedett a lakosságnak a boldogsága. Ez is egy előrelépés. Most már egészen tűrhetően alakul a bevételünk is, de közben itt meg megszaporodtak a vadak. Szegény disznó egészen idáig bejön. Hát erre most ráfaragtál, kis barátom. Itt pedig lehet választani egy dolgot, amit tudunk tárolni. Nem tudom, hogy miért egyet. Tehát ez egy jó kérdés, hogy miért csak egy dolgot lehet, de akkor válasszuk ki a fát, és akkor innét viszont a fát azt pucoljuk ki. Fából úgyis jó sok van. Meg azt hiszem, ebből az is látszik, hogy nyersanyagból, illetve félkészülete késztermékből is rettenetesen sokféle van a játékban. Így akkor ezt át tudják oda szállítani. Dolgozatok már ezen a házon. Gyorsabban. Halálra fagynak itt, akiknek nincsen tető a fejük fölött. Tehát kétfajta technológiai fa van a technológiai fa, az a normál technológiákat jelenti, illetve van a fejlesztési fa, mondjuk így. Következhet a sör, technológiai fánál, a fejlesztési fánál pedig következhet az íjász. Ezt, hogy felhasználtuk, most akkor innentől kezdve lehet farmot építeni. A farmot azt hasonlóképpen tudjuk lerakni, mint a raktárat. Ide tudjuk ezt építeni, és majd a megfelelő helyre be tudjuk rakni a magokat. Itt most rögtön 2 is sikerült építeni. Ez nem volt szándékos, úgyhogy akkor ezt eltöröljük, és így építjük meg, így már akkor nagyobb lesz majd. A farm egyelőre csak gabonát tudunk termelni, de ahogyan majd a technológiai fán ezt kifejlesztjük, ahogyan majd a fejlesztési fán ezt kikutatjuk, úgy lehet majd például káposztát is termeszteni. Fölépül a ház végre, nem lesznek hajléktalanok. Na most itt lehet majd különböző katonai egységeket létrehozni, 1000 pénzbe kerül, úgyhogy ezt még egyelőre nem erőltetném, de egészen biztos, hogy egy idő után kelleni fog ez, mert hogy eléggé prosperáló a birodalmunk, tehát egyáltalán nem kizárt az, hogy mások is szemet vetnek erre, adott esetben el is akarják foglalni. Ezt még boostoljuk fel. Megjött a hajó. És hozott nekünk 3 új embert. Ez jó lehet, ez a 20%-kal elégedettebbek lesznek a munkájukkal, és 15%-kal több lesz a termelékenység. Gyakorlatilag, mivel 75-nél vagyunk, ezért inkább ezt fogom választani. Ezt addig beteszem ide a fisheryhez, és jöhetnek a fejlettebb hajók is, hogy több halat tudjunk termelni. Végre elérjük már azt az 500-at. De úgy tűnik, hogy akkor ez nem kereskedő hajó volt. Közben ennyien maradtak fedél nélkül. Jaj! Akkor ez azt jelenti, hogy nagyüzemi házépítésbe kell kezdeni, mert hogy mindjárt elérjük az 50-es lélekszámot. Közben itt már elkezdték a bútort is. 40 fa ellenében lehet az, hogy 20%-kal kevesebb fát fogyasszon, illetve 14 fa ellenében pedig a termelékenységet is lehet boostolni. Egész tűrhető, kezd kialakulni a mi településünk, persze
A raktárból megint nincsen hely. Nem baj, ide mellé be lehet ezt húzni. Ide más már úgy se kerülne. Közben a gombatermelés is szépen alakul, de egészen biztos, hogy most már szükség lesz a trading postra. Itt is azt jelzi ki, hogy túlságosan messze van a raktár. Ezen tudunk segíteni. Nem probléma. Az egy jó dolog egyébként, hogy jó gazdag fában a terület. És még így is van, aki elhagyta a települést, mert nem akart hajléktalan lenni. Amennyiben pedig 10 ház eléri a 2-es szintet, akkor léphetünk tovább a középkorba, de van olyan házunk, amelyik már a 3-as szintet is elérte. 50 ember költözött be a mi városunkba. Itt 1000, illetve 1200 pénz ellenében lehetne katonai egységet létrehozni. Szerintem most a biztonság kedvére mindenképpen létrehozok egyet, aminek azt gondolom, hogy szintén lesz majd fenntartási költsége, de nem probléma ez. Sikerült kifejleszteni a káposztamagokat is, és akkor induljunk el. Ez nem annyira fog kelleni, hogy fejlettebb legyen a faszénnek az előállítása, de a többi az viszont majd kelleni fog. Innentől kezdve, hogyha akarok, akkor egyrészről ezt be tudom pipálni, és innentől kezdve akár káposztát is tudok termelni. Mivel egyre kevesebb a gyümölcstermelés, és egyre nagyobb az egyéb áruknak a termelése, ezért akkor termeljünk itt káposztát a 2 épület között. Elérhetővé vált a rombolás azzal, hogy van egy katonánk, tehát akár itt, ha ezt akarjuk, le is tudjuk rombolni. És ide be tudjuk tenni a katonát, és innentől kezdve, hát ez így úgy látom, hogy nem igazán nekünk áll a zászló egyelőre, úgyhogy itt inkább azért vonuljunk vissza. És akkor most ezt itt sikerült is elveszítenünk. Hát, ilyen ez a pop szakma. Kicsit korán akartam még neki menni a dolgoknak, viszont most már egyre gyorsabban jön a pénzünk, úgyhogy ez nem lesz akkor probléma. Hogy pótoljam ezt az elvesztett katonai egységet. Még ezt a 2-t kifejlesztem mindenképpen, mert ez már nagyon gyorsan fog menni, és akkor utána készen állunk, hogy tovább lépjünk a középkorba, és tudunk most már sörfőzdét is építeni, ezt is távol kell elhelyezni lehetőleg a házaktól, ezt sem szeretik. És ez is egy luxuscikk lesz. Megkaptuk a medicina kifejlesztésével ezt a Medicinal Herb kártyát, és innentől kezdve a farmokon akár gyógynövényt is termeszthetünk. Ide mögé be tudok húzni jó nagy farmterületet, és akkor itt lehet gyógynövényeket termeszteni. Itt termesztjük majd a kanabiszt. Ez az 500 halas küldetés, de lassan jön össze, de mindjárt meg vagyunk vele. Na, akkor most jöhet ez a trading port. El se fog férni feltétlenül, mert rögtön ott az első probléma, amikor azt jelenti, hogy majd itt ezt ki kell sajátítani, ezt a területet. Ez 630 pénzbe fog kerülni. De most szerencsére a pénzünk az már nagyon jól áll, úgyhogy akkor ide tudjuk majd kiépíteni ezt a trading portot, és itt tudunk egy hidat létrehozni. Ez pont itt belefért ebbe a dologba, hogy itt még hidat tudjunk építeni, és
itt az új területen akkor létre tudjuk hozni ezt a trading portot. Következő a birka farm, 3 újabb ember, 1 újabb kártya. Kipróbáljuk ezt, hogy fog kinézni. Aha. És itt pedig akkor át lehet állítani, hogy milyen sört állítsunk elő. Hát búzát termelünk, akkor nekünk búzasör lenne, de egyébként lehetne narancssört, gombasört. Életemben nem ittam még gombából sört, de ezek szerint akkor abból is lehet sört készíteni, illetve sütőtök sört. Ez eléggé érdekes dolog, de nem baj. És akkor jöhetnek hozzá különböző boostok is, már amennyit a nyersanyagok engednek. Megkaptuk, mivel sikerült végre elérnünk ezt az 500 halas küldetést, ezt a Cooperative Fishinget, és ezt elvileg ide el is tudjuk helyezni. Minden egyes 60% fölötti boldogság 1%-kal nagyobb termelékenységet fog jelenteni a halászatnak. És hogyha megvan ez a trading port végre, a szükséges pénz összegyűlik, akkor meg is tudjuk ezt vásárolni. Utána pedig mindenképpen arra fogok koncentrálni, hogy minél erősebb legyek katonailag. De közben már lazán a középkorba is át fogunk lépni. És úgy látom egyébként, hogy nem lehet egyszerre 2 fejleszteni, hanem vagy a technológiai fán fejlesztünk, vagy a fejlesztési fán. Tehát el kell dönteni, hogy melyik. Most akkor jöhet a birka farm. Változatosság kedvéért megint nincsen elég helyünk. Jöhet végre ez a trading post, és ide meg is tudjuk építeni. Trading post, trading portot akartam. Trading portot akartam. Hát nem baj, a trading post is jó lesz, mert úgyis fogunk tudni kereskedni, de trading port is lehetne, ide pedig jöhet majd még egy narancsfarm is. Közben viszont többen elhagyták a városunkat, most már 75-en vagyunk, szerintem akkor készen állunk arra, hogy tovább lépjünk a középkorba. És kifogyott a kő. Követ pedig a query segítségével lehet itt a hegyekben előállítani. Elég rossz helyen van ez itt. Ide tudom építeni, közben egyébként a fa is kifogyott elég rendesen. Az a probléma, hogy ez zabálja a fát is, meg a követ is. Úgyhogy akkor most muszáj lesz pár fát kidönteni. Menjetek oda és írtsátok le. Következő pedig a katonasság lesz. Közben pedig tovább lépünk a középkorba. És úgy látom, hogy eddig elodáztam, de most ezt nem lehet tovább halogatni. Kelleni fog egy szerszámkészítő is, amihez szintén kő fog kelleni, de az a szerencse, hogy itt van. Mondjuk, ha ide teszem be, akkor ezt itt úgy is kitermelik, remélhetőleg a többit is, és akkor pont lesz elegendő kő ahhoz, hogy ezt létrehozzák, mert már csak 13 szerszámunk van, és 80-at fogyasztunk évente. Itt úgy látom, hogy ez kifogyóban van, bár azért még tartja magát. Ide még a szükséges követ kell behordani, és igen, már ki is jelezte, hogy rosszul állunk szerszámok tekintetében, úgyhogy akkor ezt most 1000-rel boostoljuk, és ide már be is teszem ezt, hogy 20%-kal kevesebb nyersanyagot fogyasszanak. Most fölépíti a szerszámkészítő műhely, csak csapassad már gyorsan, mert pont az a baj, hogy ugye nincsen szerszámunk, és azzal lehetne építkezni. Közben viszont elértünk a középkorba, és ezáltal ki lehet választani a korszaknak a bónuszát,
vagy 10%-kal nagyobb lesz a farmoknak a termelékenysége, vagy 50%-kal lassabban fognak kifogyni a nyersanyagok. 2 darab ilyen korszakbónusz lehet kiválasztani, 20%-kal legyen nagyobb a fazekas műhelynek, illetve a szerszámkészítő műhelynek a termelékenysége. És igen, ez egy nagy probléma, hogy nincsen szerszámunk, mert mindennek ez lenne az alapja. Próbáljunk meg valakivel kereskedni, de nekik csak ajándékot lehet egyelőre adni. Jó, elkezdték építeni. Hála Istennek. Mert ez nagy para lett volna, hogyha szerszám nélkül nem tudunk mihez kezdeni. Sikerült fölépíteni, innentől kezdve 1000-rel. Kőből fogják a szerszámokat előállítani, és akkor ez azt jelenti, hogy keressünk még követ. Ugye most ezt mind jelzik, hogy nincsen nekik szerszámuk. Tessék kicsi puszta kezetekkel, meg amennyi szerszámotok van még, a követ megszerezni. Közben én akkor újra lekérek egy katonát. Ő már lehet akár egy archer is. És így most már hordják be a követ, szerencsére. Még kaptok egy boostot is, hogy minél gyorsabban legyen újra szerszámunk. Közben persze vannak hajléktalanjaink is, de ezt is megoldjuk. Ja, mert hogy fánk sincsen. Persze, mert ez a trading post, ez minden fát megzabált. Ide tégla kéne, illetve 4200 arany ellenében még 2 munkáshelyet hozzá lehetne adni, illetve lehet növelni papír ellenében a termelékenységet. Na, szóval ezt a hibát ne kövessétek el akkor, hogy kifogytok a szerszámokból, de mindjárt azt gondolom, hogy meg fogjuk oldani a dolgot, és ez is kártyaként jelenik meg egyébként, a katonai egység. Ezt epedve várnánk ezeket a szerszámokat, úgyhogy pörgessétek föl magatokat, fiúk. Most már van 9 darab. Így lesz, akinek lesz. Közben figyelem azért az élelmet is, hogy az se fogjon ki. Aztán egyébként lehet majd szerszámokat importálni is. Az se lenne egy rossz dolog. Az, hogyha a kő kifogy, az nem akkora probléma. Most meg a medicína kezd el kifogyni. Pedig itt még van egy farmom is, de az nyilván télen nem fog semmit sem termelni. És valószínűleg, hogy itt az a probléma, hogy mivel az erdőt sikeresen kivágták, ezért itt nem tud ez normálisan működni, úgyhogy ide a vadászház mellé berakjuk, és akkor meg kéne próbálni ezt valahogyan érintetlenül hagyni. Ezeket ugyan lehetne növelni, de nem biztos, hogy van értelme. És az a baj, hogy nagyon sok mindenhez kell fa, itt viszont rengeteg fa van, tehát ide pedig mehet egy újabb forester. Igen, ez egy idő lesz, amíg ezt itt kivágják, de akkor már legalább lesz. Itt még van kő, le lehet szedni, ennyire komolyan jelentkezik most a szerszámhiány, bár boldogok, viszont most már a gyógyszerhiány is jelentkezik, ami viszont azért nem lesz jó, mert akkor egy idő után betegek is lesznek, illetve itt lehet a fát, illetve a követ is megszerezni. Na, most már újra lesz gyógynövény. Lehet egyébként, hogy az lesz, hogy ide mind majd gyógynövényt fogok betelepíteni. A zene is egy kicsit megváltozott, bár ez lehet, hogy nem amiatt lett, hogy 2 dologból is hiányunk lett. Ez 2275 lenne kisajátítani. 20%-kal nagyobb a produktivitása, ezt rögtön ide be is teszem a szerszámgyárhoz. Akkor ide jöhet még gyógynövény, és még a másik helyre, és azt majd mindjárt megtalálom, hogy hova káposzta farm. Igen, ez mondjuk úgy jónak néz ki. Itt még termeljetek nekem káposztát, mert látom, hogy
Az ennivaló is elkezdett kifogyni. Hát nyilván azért, mert rengetegen vagyunk. Jöhet még egy harcos, az sosem árt. Szóval ezt nem szabad megvárni, hogy ennyire kifogyjanak a szerszámok. De most már mindegy. Ma pedig játszottam vele pár kört, de valahogy mindig gondoltam akkor arra, hogy legyen szerszám. Most ezt sikeresen elfelejtettem. Ennek a következménye az, hogy a termelés és az építkezés az nagyon-nagyon lelassult. Mert amint jönnek ezek, rögtön ki is osztják. Ki lehetett oldani a vazallusságot, lehet különböző más területeket, törzseket vazallussá tenni, illetve ezt már itt meg is lehet hódítani, le is lehet rombolni. Megpróbáljuk majd meghódítani, de szerintem még egy katonát mindenképpen készítsünk. Közben viszont már 4-es szintű házaink is vannak. Ez sikeresen fölépült, ez meg még mindig nem. Gyorsítsuk meg. Meg ide is jöhet a gyorsító. Ja, meg természetesen ide is jöhetne, ha lehetne. Ugye itt is az a baj, hogy nincsen elég szerszám, tehát ennek következtében lassan fognak termelni, úgyhogy egészen biztos, hogy amint ez készen lesz, akkor szerszámokat valahonnét kell szerezni. Ezt itt ki tudjuk sajátítani, ami azért jó, mert itt lesz kő, csak azt kell még megvárni, hogy ide hidat tudjak építeni, és akkor itt is be tudjuk húzni majd ezeket a köveket. Ugye a probléma az úgy néz ki, hogy kövek kellenek az építkezéshez, de kövek kellenek a szerszámokhoz is. Most mondjuk már nagyobb a készletünk, csak az a baj, hogy mindenkinek kiosztják, amint ezek megjelennek. Itt viszont majd tudunk extra kőhöz jutni, amint már tudok ide hidat építeni, de most már tudok. Igen. És akkor ezt itt még le tudjátok szalámizni szépen, meg tulajdonképpen még a fát is le lehet. Gyümölcsből meg mindenből is már egyre kevesebb van, plusz a gyógynövények hiánya miatt már a betegség is megmutatkozott, csak hogy minden szép és jó legyen. Jöhet egy disznófarm, ez hatalmas nagy, és fa kell hozzá elsősorban, kő az kevésbé. Mindjárt meg lesz a szükséges mennyiség. Közben szerzik a követ, döntik ki a fákat, szerencsére. Igen, ez a probléma, hogy 1422 az, amit termelünk, de 1607 az, amit fogyasztunk. Úgyhogy akkor ez azt jelenti, hogy kelleni fog még egy vadászház, vagy akár halászat is. Azt pedig akkor meg is kell venni kártyában. Itt. Innentől kezdve tudjuk másolni az épületeket, hogyha akarjuk. Elkezdett csökkenni a szerszámhiány, és már csak pár ember van fedél nélkül. Ha akarjuk, akkor tudjuk ezt így másolni. És ide akkor ezt meg tudjuk építeni. Most már nem annyi piros jelzés van, még mindig van, de már nem annyi. Úgyhogy reméljük a legjobbakat innentől kezdve. Elkezdtek jönni a gyógynövények is, szerencsére. Lehet, hogy így akkor kevesebb dolgot kell majd beszerezni. Itt most megint tudunk értékesíteni. Hát messze menőleg bőrből van a legtöbb, úgyhogy akkor ezt toljuk is be neki. Igen, ennek is van egy alapfenntartási költsége, de nem olyan nagyon vészes. És akkor megpróbáljuk legalább ezt meghódítani itt.
amúgy is ez most már határos. Hogy sikerülni fog-e. Ennek nagyobb az életereje, viszont sokkal kevesebbet támad, mint az Archer. Próbáljuk meg akkor ő vele. Tudunk kereskedni, innentől kezdve tudunk vásárolni és eladni is. Szerintem akkor vásároljunk először is 20 darab szerszámot, az a minimum, és adjunk el bőrt. És ezt csak így lehet megoldani? Hát ez nem annyira faintos. Akkor viszont kell nekem még pénz. Akkor csak 10 darab szerszámot vásárolunk, és most megpróbáljuk akkor ezt meghódítani. Így. És így most már viszont úgy tűnik, hogy nekünk áll az zászló. A harc az ilyen kis egyszerű, igazából. Úgy tűnik, hogy igen, sikerül a vazallusunk tenni, hogyha minden jól megy. Ellenállnak a munkások, de azért mi sem hagyjuk magunkat. Tudja, hogy kelleni fog még egy szerszámkészítő. Nem gondoltam, hogy ennyire ki fogunk fogyni belőle. Mondjuk úgy ide. Biztonságos távolságra a házaktól. Lassan törnek meg a katonák, de előbb-utóbb le fogjuk őket nyomni, mert már nagyon gyengék, mi pedig azért még viszonylag jobb egészségnek örvendünk. De azért, ja, hogy még van 2, aminek 1700-as az ereje, hát, és nekem is van még 2, egyiknek 839, másiknak 1500. Akkor ez azért még így izgi. Ez a dolog, hogy egyáltalán ez sikerülni fog-e. Ezt itt nem lehet fölbusztolni. Most már van szerszám. Itt mindenhol kijelezte, hogy megteltek a raktárak. Amennyi a csövön kifér, az jöhet. Ezt pedig építsétek gyorsabban. Most már jobban nekünk áll az zászló. Igen, mert összesen, ha összeadom, 2330-nál vagyunk, ők pedig már csak 1900-nál. Szépen még egy meghal. És akkor innentől kezdve már egyszerűbb lesz a dolgunk. Kereskedjünk, vásároljunk, megint nincsen, most a változatosság kedvéért. Gyógynövény. Veszek ebből is 30-at, meg most van pénzem is. Veszek még 10-et. Vagy 20-at ezekből. És akkor kaptok cserébe bőrt, csak ennyit nem hajlandóak. Sajnos. Mert ez meg meghaladja a kapacitást. És lassan-lassan le is nyomjuk őket. Hát ez nem egy gyors folyamat. Sikerült meghódítani Gautakot, aki innentől kezdve 2,8 aranyat fizet. Hát nagyobb macera volt ez, mint amennyi a hozadéka. De akkor nagyjából szerintem sikerült bemutatni ezt a játékot, és akkor én megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket. Ez volt a Kingdoms Reborn játéknak a bemutatása. Azt tudom mondani így zárásképpen, hogy nagyon erőteljesen a gazdasági, illetve a nyersanyag menedzselésről szól, és kevésbé a katonairól, tehát stratégiai játék, de inkább a gazdasági típusú stratégiai játékok közé tartozik. Köszönöm szépen a figyelmet, még egyszer, ha tetszett ez a videó, egy kommenttel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek. A holnapi nap találkozunk egy újabb játékkal, akkori gazdasági szimuláció fog terítékre kerülni a szerdai szimulációkban. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok! Ez volt a mai keddi frissesség. Ha tetszett ez a tartalom, ne feledkezz el feliratkozni a csatornára. Köszönöm a figyelmedet!